Na hát örülök, hogy mondhatom azt, hogy elfogadtad az invitálást erre a mai beszélgetésre. Amikor felmerült az ötlet, hogy egyáltalán ki az a specialista, akivel lehetne mondjuk így a millió oldalán még szövetkezni, hogy elsőként rád gondoltam ebbe az egészségügyi, egészséges életmóddal, a vitalitással kapcsolatos témára. És az elején azt a nézőknek, vagy a hallgatóknak, akik majd talán megnéznek minket, kicsit bemutatlak, hogy el tudjanak téged képzelni, hogy én mondjuk miért gondoltam rád első kézben ebben a témában. A beszélgető partnerem Aksi, Pinezics Alexandra, akit talán sokan ismernek a millió oldalról, vagy a millió oldalán, mint mentor, mint társunk volt az elmúlt 8-10 évben, és játékvezető a tréningjeink során, de még többen ismerhetik Aksit az étterméről, amit Szombathelyen üzemel, most már jó hosszú ideje, és elég sokan arról az oldaladról, hogy mondjuk az egészséges életmóddal kapcsolatban, így a vitalitással kapcsolatban tanácsadóként is dolgozol, amennyire tudom, ha jól tudom. Jól tudod, igen. És ugye ez adja egyébként az apropóját a beszélgetésnek, ugye a Millionban, ugye a Million tréningben, ugye mi az egész küldetésünket 7 alapelv köré szervezzük, aminek van egy olyan mutatója, ami persze a pénzügyekkel foglalkozunk és pénzügyi szemléletformálással foglalkozunk, de túlmutat ezen, és kvázi mint egy ilyen életvezetési, mentorálási szolgáltatásba is gondolkodunk, aminek az egyik paramétere a harmónia mutató, amit a tréningek során is a tréningen résztvevőknek kell folyamatosan magasan tartani. A másik a folyamatos képzés, élethossziglan tartó képzés, és ez a harmadik, ez a vitalitás. Hogy a vitalitás, azt hogyan lehet megőrizni hosszú távon, egyáltalán érdemese, talán mindenki tudja a választ rá, de hogy te erről mit gondolsz, hogy ugye van ez a 3 mutató, és ebből a vitalitás és az egészséges életmód miért fontos? Miért fontos manapság? Fontosabb, mint régen volt? Hát az, hogy fontosabb, mint régen volt, inkább azt gondolom, hogy mi változunk, meg az értékrendek változnak az évek alatt, és hogy miért fontos? Nyilván azért, mert én úgy gondolom, hogy teljesen mindegy, hogy az ember mivel foglalkozik, hol él, mit csinál, mennyire sikeres, az, hogy egészséges legyen, és hogy legyen egy egészségtudatos életmódja, ami hozzásegíti ahhoz, hogy azokat a karrier vagy magánéleti célokat elérje, az egy alapfeltétel. Tehát szokták mondani, hogy az egészség nélkül a minden az semmivé válik hirtelen, és bár lehet, hogy ilyen klisének hangzik, de azt gondolom, az akkor értékelődik igazán fel, amikor esetleg megjelenik valakinek az életében valamilyen probléma, vagy akár csak egy ételintolerancia, vagy egy betegség, egy komolyabb betegség, akkor értékelődik fel. Mint általában mindennel kapcsolatban így van, hogy akkor értékelődik fel, amikor ugye megjelenik a hiány. Egészen addig nem biztos, hogy komolyan vesszük, vagy hogy fordítunk rá energiát, főleg nem a fiatal 20-as, 30-as éveinkben, pedig ez van itt kezdődne. Sokan, sok mindennel így vannak, hogy alapértelmezetnek veszik azt, Igen. hogy van. Igen. És hogy a változás valószínűleg mindenkinek az életébe beköszönt, csak kinek előbb, kinek később. Jönnek az életeseménykártyák az életbe is, hogy valamit oszt az élet, hogy valamiféle betegség, valamilyen tünet felüti fejét, és sok embernek itt lesz fontos, igaz? Igen. Abszolút így látom én is. Holott, és akkor itt a közös pont tulajdonképpen a tudatosság, vagy a tudatosság az tulajdonképpen nekünk a fő téma, és a vitalitás és az egészséges életmódban és a tudatosság az nagyon fontos lehet ideje korán már, igaz? Így van. Ugye alapvetően mi a 7 alapelvnél arra gondolunk, hogy amire felépítjük a gondolkodást, hogy az első legfontosabb, hogy legyenek célok. Ez az egészséges életmóddal kapcsolatban mi az a cél, amire egyáltalán gondolhat az ember? Hogy néz ki egy jól megfogalmazott ilyen egészségcél, egészséggel kapcsolatos cél?
Én mióta dolgozom személyesen ügyfelekkel, vendégekkel, mint táplálkozási tanácsadó, nálunk az első alkalommal mindig felvetődik ez a kérdés, hogy kérem is őket, hogy fogalmazzák meg és írják le a céljaikat, hogy miért kerestek meg, vagy miben tudok nekik segíteni. És persze az emberek nagy többsége általában szeretne fogyni, vagy szeretné, ha formálódna, vagy testsúlyt vesztene, tehát általában fogyási célokkal keresnek meg. De ahogy azt gondolom, ha a korosztályt nézzük, tehát az egyre idősödő korosztálynál már sokkal nagyobb prioritást élveznek az egészségügyi célok. Tehát, hogy már van valamilyen elváltozás, inzulinrezisztencia, emésztési problémák, tehát még csak ezek az apró, úgymond finom jelek, én legalábbis ezeknek félem, vagy magas vérnyomás, vagy egyszerűen fáradékonyak, nem tudnak jól aludni, hormonális elváltozások indulnak meg, tehát amik még nem olyan problémák, amik esetleg már visszafordíthatatlanok lennének, és általában ezek is ide kerülnek a célok közé, hogy ezeket szeretnék visszafordítani, vagy esetleg van tapasztalat családon belül, hogy másnál van, és hogy ezeket szeretnék megelőzni. Tehát azt mondom, hogy 50%-ban azért nem csak a fogyás és a zsírvesztés, úgymond, vagy hogy ugye most itt vagyunk a nyár közepén már, a bikini szezon, a forma igen, fontos, hanem az is, hogy megőrizni az egészségi állapotot hosszú távon. Egyébként érdekes, amit mondasz, hogy sok embernél indukálja ennek a szükségességét, igényét először a külcsín. Igen. Tehát, igen, hogy gyakorlatilag a külsőségekből indítja el az embert abba az irányba, hogy egészségesebben, jobban igen, odafigyeljön magára, ami alapvetően itt ebben a helyzetben nem egy utolsó dolog, mert legalább ebből a szándékból elindul, és ha jól értem, akkor meg akiknek már valamilyen tünet kialakul, azok már persze, hogy akkor könnyebben, illetve hát kényszerből jobban mozdulnak igen, ebbe az irányba. Igen, bár ugye esetleg, tehát ha a túlsúlyról beszélünk, a túlsúly is tud egy tünet lenni már, hiszen hogyha azt nézzük, hogy a test összetételünk, az ideális, az milyen, akkor hogyha megvizsgáljuk azt, hogy egy embernek mondjuk a testzsír százaléka az hány százalék adott pillanatban, akkor az is árulkodik az egészségügyi állapotáról. És ugye ennek is vannak rizikói, hogyha valakinek magas mondjuk a testzsír százaléka, vagy a zsigeri zsírja, hiszen ezek is gyulladásos folyamatokat képesek fenntartani a szervezetben, szóval hosszú távon az, hogy valakinek nem tetszik, amit a tükörben lát, az igen a test jelez, hogy hát neki nem tetszik, viszont belül meg valami már elindult, hogy már elváltozásnak indult, és azt jó ideje korán megfékezni. Ugye a céloknál az én megfigyelésem szerint, meg tapasztalatom szerint mindig vannak azok, hogy hát szeretnék sok pénzt, szeretnék egy nagyobb autót, egy nagyobb házat. Tehát, hogy van valamiféle álmodozás az emberekben, hogy szeretnének jobbat, szebbet, erősebbet. Mi az, és ugye ezek álmodozások, mert sokszor nincs a konkrétum mellé téve, hogy mondjuk szeretnék egy 2 szobás lakást, 60 négyzetméteres Szombathelyen, 2030-ra a belvárosban. Igen. 60 millióért. Mi az a konkrétum, amit mondjuk az egészségügyi témában, az egészséges életmóddal kapcsolatban, hogy konkrétumokat mellé lehet tenni, ami mit tovább egy konkrétás, nem egy álommá mondjuk egy ilyen óhajtott állapot. Igen, tök jó, ami irányba megyünk a beszélgetésben, mert ahogy a pénzügyi céloknál is konkrétumok kellenek, itt is vannak lehetőségek arra, hogy ezt sokkal konkrétabbá tegyük, és én ezért nagyon szeretem és preferálom a méréseket, mert ott pontosan látjuk, ha én megmérem őt, hogy honnan indulunk, most jelenleg mi van, és ahhoz képest ki lehet tűzni a célt, hogy ahol szeretnék eljutni. Most, hogyha a testsúlyra beszélünk, hogy most vagyok 80 kg, és szeretnék 60 lenni, az már egy egész konkrét cél, és ezt ugye le lehet bontani, és én ebben segítek nyilván a hozzám fordulóknak, hogy hogyan lehet akkor a 80-ból 60. Tehát itt is megjelennek az egész konkrét célkitűzések. Úgyhogy, és ez nagyon jó kontrollálható és követhető, mert ugye a visszamérések azok jelzik, hogy jó úton járunk, vagy nem, vagy ebből tudunk olvasni, hogy mi az, amit finom hangolni kell. És ezeket a célokat egyébként az életkor előre haladtával, ahogy az embernek halad előre az életkora, évtizedek telnek el, ezeket a célokat újra és újra kell adaptálni? Igen.
előre kell kitűzni, hogy akkor milyen állapotban szeretnék lenni 60 évesen, 70 évesen? Sokszor azt tapasztalom, hogy talán az egészségügyi célokat egész hosszú távra nehezebb kitűzni, mint mondjuk egy pénzügyi célt, mert hogy itt sokkal több a változó az ember életében, azt gondolom, vagy az egészségi állapotában, és az jobban szokott működni, hogy van egy álomcél, mondjuk ha most maradunk a súlynál, ha valaki szeretne mondjuk fogyni az egészségi állapota miatt is, meg úgy egyébként is, akkor mindig mondjuk, hogy jó, ez az álomcél, de akkor mi az első, amit el tudsz képzelni, és ami szerinted megvalósítható, és akkor első körben arra koncentrálunk, és hogyha azt elértük, akkor nagy valószínűséggel egyébként a stratégián is módosítani kell. De ugye ez az életkor előre haladtával is így van, nem ugyanazt kell csinálni, ha valaki 30 éves, vagy 40, vagy 50, tehát főleg nőknél, ugye nálunk a hormonális állapotváltozások sokkal hangsúlyosabbak, mint nálatok férfiaknál, úgyhogy nekünk ez még nehezebb, hogy mikor éppen milyen életszakaszunkban vagyunk, akkor ahhoz képest nyilván finom hangolni kell a célokat. Én ezért is szeretem a módszert, amivel dolgozunk, mert teljesen egyénre szabott, és ez szerintem a pénzügyi világban is így van, hiszen mindenki máshonnan jön, máshonnan indul, mások a körülményei, mások a lehetőségei, szóval, hogy abszolút ez, hogy teljesen egyénivé tesszük, ez az, ami igazán működik. Ehhez viszont kell az, hogy én figyeljek arra az emberre, ugye? Tehát, hogy nem egy sablonba próbáljuk beszorítani őket, ahogy ha én hozzád fordulok, akkor te azt mondod, hogy ezzel a céggel dolgozom, és neked csak ez a termék, ugye? Hanem felméred az igényeimet, és a sok-sok-sok lehetőség közül segítesz megtalálni, hogy nekem mi lehet a legjobb. És a célok alapján, tehát ez is egy közös dolog, hogy gyakorlatilag, hogy te, mint tanácsadó, én, mint tanácsadó, gyakorlatilag az első körben arról beszélgetek az ügyfelekkel, hogy mi az adott célja, mit szeretne, és az adott céljához mi az, ami passzol, mi az a változás egyáltalán, felmérni azt a változást, hogy honnan, hova akar eljutni. Igen. Na, egy dolog, amit mondtál, hogy a egészségben, az emberek egészség állapotában több változó van, mint akár a pénzügyi rendszerben. Ezen el lehetne kicsit vitatkozni, igen, és biztos, hogy mind a ketten is tudnánk pro-kontra érveket felsorakoztatni, és ez is egyébként ráerősít arra, és nekem alátámasztja ezt a témát, és a beszélgetésnek a létjogosultságot, hogy mennyire fontos mind a két téma, és nem külön-külön vagyjal, hanem hogy éssel. Igen. Na most, ami itt ugye a célok, ugye, és ugye ezt már többször kimondtad, és nagyon szépen át lehet kötni tulajdonképpen a második alapelvünkre, ami nekünk a milliónon belül az, hogy nézd meg, hogy hol állsz. Tehát, hogy konkrétan meg kellene győződni arról, hogyha van egy adott célom, hogy honnan indulok el. Ugye mérhetőséget mondtál, említette, hogy szereted a mérhetőséget. Hogy kell ezt elképzelni mondjuk a te munkádban? Az én munkámban úgy kell elképzelni, hogy én egyébként egy 4 alkalmas tanácsadói folyamattal segítem a hozzám fordulókat, és az első alkalommal van egy testösszetételmérés, ahol nem csak a súlyt nézzük, hiszen a súly ez egy dolog. Mindig szoktam mondani, hogy a mérleget érdemes kidobni, mert nem mindegy, hogy 60 kiló valaki és szálkás izmos, vagy 60 kiló, de szétfolyik, mert hogy mind a kettő működik. Vagy 80 kilós és szálkás izmos. Igen, mint te. Igen. Szóval a testösszetételmérésnek az előnye, hogy pontosan látod, hogy az a kiló, az miből áll össze, mert hogy ez sokkal fontosabb, mint hogy egyébként hány kiló valaki. Tehát mérjük az izomtömeget, mérjük a testzsírszázalékot, a zsigeri zsírt, a biológiai életkort is kalkulál egyébként a gép, de nézzük a hidratáltságot, a csonttömeget, hiszen ez is sok mindent elárul. És igazából ez az alap kiindulás, amit nézünk. Alapanyagcserét is tud mérni a gép, tehát hogy mennyi energiabevitelre van szüksége az alapanyagcseréhez a szervezetének. Illetve centivel is mérünk, tehát Fogatot. Igen. Szóval centivel is mérünk, körfogatot is mérek, és ugye ez egy abszolút kézzelfogható dolog, sőt, fotót is szoktam kérni, mert hogy sokszor van az, hogy lehet, hogy a mérleg még nem feltétlen mutatja, de ugye centiben hamarabb jelentkezik mondjuk a változás, hiszen ugye a zsírtömegnek nagyobb a térfogata, és az nagyobb helyet foglal el, mint az izomnak. És hogyha ugye a céljaink között, az én céljaim között mindig az is szerepel, hogy izomtömeg növeléssel érjük el azt, hogy közben egyébként fogyunk.
ami nem feltétlenül jelenti mindig az első körben a testsúlycsökkenést, ugye? Mert hogyha az izomtömeg nő, a zsírtömeg csökken, akkor lehetséges, hogy a testsúly az magasabb marad. Tulajdonképpen ez fantasztikus, hogy hogyha a célok megszületnek, utána akkor hasonlóképpen, mint a pénzügyekben, gyakorlatilag tényleg számszakilag lehet haladni, Igen. a mérföldköveket kitűzni, és számokkal alátámasztani azt az utat, azt a tervet, gondolom, amit Igen, felépítetek a következő 1-2 hónapra, 1 évre, több évre. Igen, és még hát a teszteket is végzünk, tehát nem csak a mérés, nem csak a gépi mérés van, hanem feleletválasztós tesztek, egy Keszei Zsuzsanna, aki a munkatársam, az ő know-how-ja, hogy kidolgozott egy olyan tesztrendszert, amivel ugye fel tudjuk mérni az egyéni különbségeket, úgyhogy van egy ilyen tesztrendszer is. Én antioxidáns szintet is szoktam mérni, hogy azt is lássuk, hogy a szervezetnek a vitamin háztartása mennyire jó az adott pillanatban, mennyire tudnak beépülni, felszívódni az ételekből, vagy a táplálékkiegészítőkből, az antioxidánsok. Úgyhogy igen, ez egy egész komplex csomag az elején. Ugye, amivel te foglalkozol, ugye ez a genetikai alapú táplálkozás, Igen. amiben talán még különleges is ez az egész módszer, ahhoz képest mondjuk az emberek általában ismerhetnek. Erről mit érdemes tudni? Igen, annyit hogy pontosítanék, hogy általában inkább úgy hívjuk, hogy biológiai alapú, tehát ez egyéni biológiai jellemzők, amiket mi figyelembe szoktunk venni. Itt gondolok arra, hogy nem mindegy például, hogy kinek milyen az anyagcsere típusa, ugye lehet, hogy fehérje típus, lehet, hogy szénhidrát típus, lehet egyensúly típus, és ugye ez abszolút befolyásolja azt, hogy az adott étkezés az ő szervezetében mennyire fogja támogatni azokat a célokat, amiket szeretne elérni. Tehát ugye nézzük, hogy milyen az anyagcsere típusa. Aztán mindenkinek van egy uralkodó hormontermelő szerve, erre is készítünk tesztet, hogy mi ez a hormontípus, ami őrá jellemző. Figyelembe szoktuk venni a vércsoportot is, mert a 10 éves tapasztalat az az, hogy nem ez a meghatározó, de úgymond ebben a mátrixban, vagy ebben a receptben, amit mi összeállítottunk, ebben igenis befolyásolja azt, hogy a vércsoport szerint mik azok az ételcsoportok, amiket mondjuk érdemes fogyasztani az illetőnek, és mi az, amit érdemes kerülni, és főleg így az emésztés szempontjából nem elhanyagolható. Úgyhogy ezt is nézzük, és akkor ezen felül még nézzük természetesen az illetőnek a családi ritmusát, a munkáját. Ugye nem mindegy, hogy valaki éjszakázik, nem mindegy, hogy nem tudom, úton van egész nap, mert az autóba tud csak enni. Nyilván ez már nem a biológiához tartozik, hanem az egyéni különbségekhez, vagy az egyéni életritmushoz. Úgyhogy igyekszünk így teljesen személyre szabottan segíteni, és figyelembe venni azt is, hogy nyilván lehet, hogy van, aki vegetáriánus, van, aki vegán, van, aki húsevő, és ebben sem teszünk különbséget, hanem akkor segítünk a makrotápanyagokat úgy összeállítani, hogy az ő preferenciái, hite, vallása szerint tudjon működni jól. Én azt gondolom, hogy talán egyetértesz vele, én legalábbis a mostani felismerésem az, hogy bár az emberek pénzügyileg is néha elég alulról indulnak a tudatosságba és a képzettségbe, de talán még a egészségügyi mutatóikat még kevésbé ismerik, mint a bankszámlájuk egyenlegét. Igen. Ezt sokszor tapasztalom, és sokszor okozok megdöbbenést a vendégeknek az első alkalommal, főleg amikor a számokat látják, illetve 90%-ban elő szokott fordulni az is, hogy úgy jönnek hozzám, hogy hát ő igazából jól eszik, meg egészségesen eszik, jó alapanyagokat eszik, de hát, hogy mégsem működik valami mégsem jó. És hát amikor ugye mélyebbre ásunk ebben a témában, akkor tényleg nagy megdöbbenés szokott lenni, hogy úristen, hogy hát hú, tényleg. És egyébként én magam is így voltam, annak ellenére, hogy 13 éve ebben vagyunk, hogy igen, ezt el tudom képzelni. És azóta is hálás vagyok a Keszei Zsuzska barátnőmnek, mert hogy ő volt, aki már évek óta rágta a fülemet, hogy hát Axi, de el kéne kezdeni, ásd bele magad, de hát ugye kötöttem az ebet a karóhoz, de nem, mert én tudom, ugye? És hát aztán jött egy olyan élethelyzet nálam is, volt egy olyan életszakasz, amikor ami régen működött, az már egyáltalán nem akart, és nagyon sokaknál tapasztalom ezt, főleg azoknál, akik mondjuk már gyermeket vállaltak, hogy utána bizony egész más a helyzet, mint az előtt volt, úgyhogy nyilván én is megfogadtam a tanácsát, és akkor tényleg eljött ez a pont, amikor azt mondtam, hogy na jó, most akkor
tényleg belásom magam, és hát ezzel értem el azt a sikert, amit évek alatt nem tudtam saját kútfőmből. Egyébként ez hasonlít megint arra, hogy mint szakma, táplálkozási tanácsadó és egészséges életmód tanácsadó, mint olyan, azért talán ez nem túl hosszú időre visszavezethető, de semmiképpen sem 100 évre vagy 200 évre, legalábbis az én tudomásom szerint. Emiatt az embereknek ez egy újszerű dolog lehet, hogy minek kellene ezzel foglalkozni, hiszen erre nem volt eddig igény. Lehet, hogy van valami változás, ami miatt ez indukálódik, hogy egyre nagyobb figyelmet kell fordítani. Régen miért működött ez mondjuk enélkül? Abszolút megváltozott az életritmusunk, és mondom még egyszer, az életünk, az értékrendünk, hogyha belegondolsz, mert én is meg szoktam kapni a kérdést, hogy de hát a nagyapám 90 évig élt, 14 éves kora óta dohányzott, meg a kolbászt tette, meg a zsíros kenyeret, aztán, hogy mégis milyen sokáig élt. Csak hát egész más volt az inger környezet. Míg ők reggel fölkeltek és kim voltak egész nap a szabadba, és igen, volt nekik is stressz, de egészen más ingerek érték őket, nem volt az a fajta rohanás, az a fajta logisztikai kihívás, amit ma nekünk itt a gyerekekkel a városba, az autózással, az ide viszem, oda viszem, hazaérek, rohanok, nincs időm enni, nincs időm leülni, nekik volt idejük leülni, enni. Én a nagyapám vagy a nagyszüleimre, ha visszagondolok, én soha nem láttam őket futtába enni, például. Mindenek meg volt a maga ideje. Igen, tehát hogy volt idő arra, hogy a természetben legyenek, és ez egy óriás, én ezt egy óriási változásnak látom, hogy nincs időnk arra, hogy megálljunk és a természetben legyünk, és levezessük a stresszt, mert hogy tulajdonképpen az egészségügyi problémáknak a nagy része, ami egyébként összefügg a táplálkozással is, az erre is visszavezethető, hogy Ugye mondják azt is, hogy mozogjunk. az idő pénz, Igen. a pénz idő, tehát igazán azt tud kimenni a természetbe, sétálni, akinek pénze van a háttérben, hiszen azzal nyer időt, nem kell annyit munkába tölteni, és talán szabadabban tudja beosztani az egy napját. Igen. Ugye a harmadik alapelv, ami a milliónban nekünk vezérlő elv volt, az a takaríts meg, fektess be, hiszen a célok, amik általában kitűzésre kerülnek, és ami sokszor egyébként külsőség is, hiszen egy lakás, egy szebb autó, stb. Ezekhez pénz kell. És azt a pénzt valamilyen időponthoz képest el kell kezdeni felépíteni, összerakni, befektetni, és hát kamatoztatni, dolgoztatni, hogy ne csak abból gyarapodjak, hogy amit egy órabérként megkapok, hanem utána az a megkeresett pénz egy része legyen félretéve, és a jövőben az én érdekeim, az én céljaim érdekében dolgozzon. Itt az egészséges életmóddal kapcsolatban szerinted milyen szokások azok, milyen napi szokások, mit lehet rutinná tenni, ami mondjuk hosszú távon, kvázi mint a pénzében a kamatos kamat, a jövőben az én érdekeimben tud nekem dolgozni? Ahogy az elején ugye kezdtem, hogy mi szeretünk egyéni és egyénre szabott tanácsokat adni, de azért vannak általánosságok. Úgy, hogy nyilván a pénzügyeknél is ez elmondható. Az első és legfontosabb szerintem, hogyha az étkezéseket nézzük, az például a reggeli. Nekem az a tapasztalatom, hogy rengetegen nem reggeliznek egyáltalán, vagy a reggeli az egy kávé, és már rohannak is. És a reggelinek az elhagyása, vagy a nem megfelelő reggeli, az hosszú távon nagyon sok negatív következménnyel szolgálhat sajnos. Úgyhogy a reggeli az egyik, amit mondanék, hogy azt érdemes bevezetni, hogy mindenképpen legyen, és talán még kiegészíteném annyival, hogy fehérjedús reggeli. Tudom, hogy sok tévhit van ezzel kapcsolatban, hogy jaj, fehérje, hát nekem minek fehérítenie, nem gyúrok. De igazából a fehérje egy olyan alapvető makrotápanyag, ami abban segít, hogy tényleg kiegyensúlyozza a vércukorszintünket, hogy megadja reggel azt a hormonális stabilitást, ami ahhoz kell, hogy a nap folyamán ne jöjjenek ránk falásrohamok, és hogy hosszan jól lakjunk, mert ugye a fehérje emésztése az egy lassabb folyamat,
És ez az, ami segít minket abban, hogy mondjuk délig ne legyen az, hogy 1 óra múlva vagy 2 óra múlva reggeli után már valamit kell ennem, meg csipegetnem, meg nasiznom. Tehát, hogy a fehérjedús reggeli az egy ilyen sarkolatos pontja lenne a napi szokásoknak. Aztán a zöldség-gyümölcs fogyasztás lenne a másik, amit mondanék, hiszen ezzel sem állunk jól, és alapvetően az antioxidánsok, meg azok a vitaminok, amik ezekben benne vannak, azokra tényleg szükségünk van. Bár, és akkor itt rátérnék a harmadikra, hogy nyilván ezeket kiegészíteni is kell, tehát érdemes egy jó táplálékkiegészítőt választani, ebben is nehéz az emberek dolga, mert nagyon sok van a piacon. Én ebben is szoktam segítséget adni, hogy nézzük, mérjük, ugye, mint mondtam, van egy lehetőség arra, hogy mérjük, hogy mennyire tudnak hasznosulni ezek az anyagok. A rendszeresség lenne a negyedik, amit mondanék, hogy legyen rendszer. Legyenek meg az étkezések közti szünetek, ne óránként együk végig a napot, hanem legalább ez a 2,5–3,5 óra étkezési szünet legyen meg a megfelelő folyadékfogyasztás, 5. legyen meg a megfelelő alvás, minőségi alvás, hiszen ha az ember jól eszik, jó a ritmusa, fehérjedús a reggelie, eszik táplálékkiegészítőt, de ha nem pihen, nem regenerálódik, és nem pihentető az alvása, és itt az éjfél előtti alvás különösen fontos lenne, akkor lehet, hogy az egész semmit sem ért. Tehát ugye ez az egy tényező, képes akár a többit teljesen aláásni. Persze itt is, még egyszer mondom, egyéni különbségek, tehát ezek nem örökérvényű szabályok, ami mindenkire igaz, de hogy nagyon sokaknál ez problémaként feljön, hogy azért nem működnek dolgok. Nagyon elgondolkodtató egyébként ez tényleg, hogy mennyi mindenre oda kellene figyelni tudatosan. Igen, és még a mozgást nem mondtam, ugye? És még a mozgás. És gyakorlatilag ugye ez ráadásul tényleg akkor kellene, hogy tudatosodjon, amikor még 100% az egészség, Igen. vagy minél korábban. Hiszen mondjuk, hogyha megint a pénzügyekkel vonok egy párhuzamot, ha mondjuk valaki a célja, hogy az utolsó percbe kezd félretenni, nyugdíjra, 65 évesen kezdek el spórolni, akkor túl sok esélyem nincs, hogy ezt az ellátási hiányt pótoljam. Tehát aki az egészségére 65 évesen kezd szintén gondolni, ott elég rövid a felszálló pálya, vagy a kifutó, hogy rendbe hozzam magam. Igen, ezért én szülőként mondom azt, hogy a példamutatás az nagyon fontos, hogy tényleg akinek gyereke van, az figyeljen arra, hogy a pénzügyekben is, ugye? Kis persely, rakjunk félre, nálam ez működik a 10 éves fiamnál is, hogy ő a palackgyűjtésből van egy kis számlája, ahol különíti el magának, vagy hát elkülönítettük neki a palackgyűjtésből összeszedett kis pénzeket, és hogy ez a pénzügyi tudatosság már ott van 10 évesen, ahogy a tányérjukon is ott van, mert látják a példát, és igenis eléjük van rakva, és igenis vannak apró, élhető kis szabályaink otthon a táplálkozásukkal kapcsolatban is. A gyorsan szoktam mindig mondani, hogy mert inkább néha a gyerek sírjon, mint majd te sírjál. Igen. Ugye, igen. hogy lehet, hogy nehéz következetességet gyakorolni velük a táplálkozás kapcsán is, mert hát azt gondolják sokan, hogy nekem könnyen, mert hogy ilyen éttermünk van, akkor az én gyerekeim biztos mintaétrenden vannak. Hát senki ne gondolja, ugyanúgy küzdünk azokkal az édességevésekkel és válogatós hozzáállással, mint mások. Csak nálunk egész kicsikoruk óta van egy minta, amit látnak, és azért azt gondolom, hogy átlaghoz képest jó lesznek. Pont emiatt. Megeszik az édességet is, tehát hogy megvan az aranyközépút is, az egyensúly. Mindenek megvan a helye, igen. Úgyhogy a példamutatás az, hogy tényleg már gyerekkorban beivódjon, és hogy fiatal felnőtt korban is ott legyen. Szerintem ez kell hozzá. Az, hogy aztán az, akinek ez kimaradt, az már más kérdés. Erre van például egy millió tréning. Hogyha valaki nem kapta meg ezeket a mintákat gyerekkorában. Sose késő, én azért itt is ezt mondom, és szerintem ezt te is meg tudod erősíteni, hogy azért, mert valakinek 65 évesen jut eszébe, akkor nem mondjuk, hogy hát akkor már mindegy, ugye? Hanem nyilván akkor is lehet tenni, jobb lett volna előbb kezdeni, de hát ha akkor indul el, akkor... Igen, tehát az adott helyzethez képest ugye kell talán mindig gondolni előre, és a célok is így születnek mindig meg, hogy az adott addigi döntések sorozatként elért állapothoz képest hova szeretnék eljutni. Ugye nagyon sok mindenről beszéltél egyébként, hogy mire kell odafigyelni, mi az, ami tud segíteni. Tehát ez egy nagyon, nagyon bő
tudáshalmaz tulajdonképpen, amit kell birtokolni ahhoz, hogyha az ember ebbe sikeres akar lenni. Ugye a Million egyik alapelve az az, hogy, és számomra a legkedvesebb az az, hogy a tudásba való befektetés fizeti mindig a legnagyobb profitot, hozza a legnagyobb eredményt. Én ezzel abszolút azonosulok, és ezt szeretném amúgy továbbadni másoknak is, hogy az önmagunk tudásába való fektetés, investálás, azt tudja a legnagyobb profitot hozni. Itt a egészséges életmódban mondjuk mik azok a alaptételek, amit mondjuk minden embernek mondjuk ismernie kellene a saját szervezetéről? Most ez egy másik kérdés, vagy most nem tudom, mire gondolsz pontosan, mert azt hittem, hogy azt kérdezed, hogy itt mi az, ami a befektetni való, vagy hát, hogy mi az, ami... Tehát ugye alapvetően én úgy gondolom, hogy ugye mindenkinek egy tudást fel kell halmoznia, viszont ahhoz, hogy ezt fel tudja halmozni, tudnia kellene, hogy mondjuk milyen irányba induljon el, mik azok a alapvető ismeretek, valamilyen csoportra bontva, amivel érdemes elindulnom, mert ugye össze-vissza, egyszerűen lehet, hogy túl sok. Egyszerűen lehet, hogy túl sok, hogy figyeljek akkor a vérképemre, figyeljek akkor a mozgással kapcsolatos dolgokra, figyeljek a szokásokra. Tehát hogy lehet, vagy hogy tudom én ezt a tudást felszedni? Van-e ennek valamilyen üdvözítő módja, hogy mondjuk milyen lépéssorrenddel, milyen eszközöket használok ki? Ugye ez attól is függ, hogy az illető hol tart ebben a tudatossági folyamatban. Nem mindegy, hogy valakivel... Az átlag, aki mondjuk téged megkeres, és mondjuk te ügyfeled, ők hol tartanak ebbe a folyamatban? Hát, hogyha így összefoglalva kellene elmondanom, akkor nyilván mondjuk azzal általában tisztában vannak az emberek, hogy a cukor, mondjuk, mint élelmiszer, a cukros dolgok, a nagyon sok finomított fehérlisztes pékárú és a feldolgozott élelmiszerek, hogy azok annyira nem jók. Tehát, hogy azt el tudom mondani, hogy körülbelül ez az információ, ami már mindenkihez eljutott egyszer valahol, valamilyen formán. Kérdés, hogy betartják-e vagy sem, de akik engem felkeresnek, általában nem minden a nagyon alapoktól indulunk. Tehát aki hozzám eljön, ott már van egyfajta tudatosság, és ők inkább abban kérik a segítséget, hogy nem látják a fától az erdőt, mert azért azt valljuk be, hogy az elmúlt években nagyon sok irányzat, nagyon sok tény, vélemény, pro és kontra feljött már, meg tényleg tanulmányokkal alátámasztva van egyik tábor, másik tábor, és hogy nagyon nehéz eligazodni. És ez az általában, amiben én tudok segíteni, hogy akkor most merre is induljon, vagy akkor most mi is az igaz, mert hogy én is átmentem ezeken személyesen. Úgyhogy ha valaki maga szeretne elindulni ebben, nyilván most már az internet... Igen, ez megkerülhetetlen, igen. És akár a social médiában rengeteg ilyen influencer van, aki ezekben a témákban oszt meg nagyon hasznos tartalmakat, úgyhogy ezt is érdemes követni, persze. De én azt gondolom, hogy emellett megkerülhetetlen, az ember saját magába is felépítsen valami tudást, igen, ami alapján tud dönteni a kínálkozó segítségek között, vagy lehetőségek között. Igen, hát meg a tapasztalat, ugye? Tehát, hogy kipróbálok valamit, és meglátom, hogy az nekem milyen eredményt hozott. Talán itt is ez a legnagyobb dolog, ami segíteni tudja az embernek az előrehaladását. A munkám során én gyakran tapasztalom azt a pénzügyekben, hogy számos olyan tévhit él az emberekben, ami őket olyan útra tereli, ami én azt gondolom, hogy egy valamiféle tapasztalásból táplálkozik, de a megváltozó világ miatt a következtetés a jelenben már rossz lesz. És gondolok csak ilyenre, hogy amit édesapám mindig mondott, hogy ha van pénzed, akkor tedd be a bankba a pénzed, fiam. Vagy a hitelekkel kapcsolatban, hogy aki egyszer megégette magát devizahitellel, az mindegy milyen jó hitelt adnak, az már nem fog hozzányúlni, vagy kisebb eséllyel. Van-e az egészséges életmóddal kapcsolatban olyan tévhit, olyan köztudatban élő tévhit, ami rossz útra vezeti az embereket, vagy éppen nem indulnak el a céljuk felé miatt? Tévhitből sok van. Én, amivel a legtöbbet találkozom a munkám során, az általában az a fogyással kapcsolatos tévhitek és zsákutcák. Az egyik, amikor valaki nagyon keveset eszik, vagy koplal, mert azt gondolja, hogy attól majd le fog fogyni.
sok mindenkinél rövid távon működhet, de azt látom, hogy hosszú távon nem, és nagyon szépen át tudjuk ezeket a tévhiteket aztán fordítani a közös munka során. Úgyhogy ez az egyik leggyakoribb, amikor valaki azt gondolja, hogy hú, ha most ő 1200 kalóriát eszik, akkor majd ilyen vékony lesz. Nem feltétlen van ez így mindig és minden esetben. Aztán van egy a másik tévhit, hogy az egészség az, ha egészségesen akarok enni, az drága. Erre érdemes egy összehasonlítást csinálni, és én is sokat kutakodtam a témába, alapvetően azt gondolom, hogy ez egyáltalán nem így van, hiszen hogyha egészségtudatosabban eszel, akkor egész máshogy válogatod az élelmiszereidet, és lehet, hogy kevesebbet is fogsz enni, és el fogsz hagyni olyan felesleges élelmiszereket, amiket egyébként addig mondjuk ettél. Szóval inkább átcserélődnek ezek az élelmiszercsoportok. Persze értem, hogy miért mondják, mert a bio, meg a nem tudom, azok a termékek, azok tényleg magasabb árkategóriájúak, de hogy ennélkül is meg lehet oldani, tehát nem feltétlenül igaz ez sem. Aztán ugye a tejjel kapcsolatban, hogy tejet kell inni ahhoz, hogy megfelelő kálciumbevitel legyen, és hogy a csontjaink egészségére ugye tejet kell inni. Ez sem igaz, hiszen már számos dologról bebizonyosodott, akár ha magokat, olajos magokat nézzük, mondjuk, hogy nagyon sok a kálcium bennük, és nem feltétlen kell hozzá tejtermék, sőt. De hát ugye régen, hogyha nem tudom, emlékszel te erre, hogy nem tudom hány éve volt már, de hogy a dohánytermékeket is úgy adták el, és úgy reklámozták, hogy az igazi férfi, az dohányzik, és voltak ezek az óriás plakátok, amin Marlboro Man. Igen, tehát, hogy azt kommunikálták, hogy az, aki Igen, dohányzik, igen. csak az igazi férfi. Tehát, hogy Hála Istennek ez már nem mostanában volt. nem mostanában de volt, igen, azért mondom, hogy volt egy ilyen is, és sajnos ez, vagy nem sajnos, vagy hál' Isten, nem tudom. Igen. Ez így van, hogy vannak mindig olyan koncepciók, amik aztán időben mindig megdőlnek, de sokak fejében megmarad az a régi emlékkép, hogy az a normális, vagy már régen úgy csinálták, akkor az biztos most is úgy jó. Változik a világ, változnak a trendek, úgyhogy érdemes ezekkel. Igen. De milyen készülni. érdekes, hogy sokan a saját telefonjuk használati útmutatóját többet böngészik, vagy éppen a televízió használati útmutatóját többen böngészik, mint a saját testük használati útmutatóját, hogy hogyan működik. Hát és elsősorban azért, mert hogy nem vagyunk hajlandók időt áldozni arra, hogy megismerjük a saját testünk igényeit és működését, mert hogy ahhoz el kéne csendesedni, befelé kellene nézni, és akkor az ember azért sokkal több információt kapna és jobban tudná, hogy merre menjen, vagy mit fogyasszon, vagy mit válasszon, hogyha jobban figyelne saját magára, saját testének a jelzéseire, mert sokszor fogyasztják az élelmiszereket az emberek, és érzik, hogy nem jó, érzik, hogy gyomorégésük van, vagy felpuffadnak valamitől, vagy nem esik jól, vagy nem tudok jól aludni, amikor azt a bizonyos élelmiszert eszem, és nem feltétlen kötik azt ahhoz az élelmiszerhez, hanem csak élnek a tünetekkel. Itt van pont a felismerésnek a pontja, igaz? Tehát, hogy amikor már az első tünet jön, akkor onnantól kezdve veszik komolyan igazándiból, hogy vajon mi bajom lehet, vagy mitől lehet ez a probléma. Ugye alapvetően, hogy az ember birtokol valami értéket, legyen szó tényleg a lakásáról, az autójáról, akkor ugye ezt fontos megvédeni. Hiszen sok olyan kockázat lehet a világban, ami mondjuk akár kárt tehet az én értékeimben, de ugyanígy van, én azt gondolom, a munkavégző képességünkkel is, legalábbis én ezt szoktam mondani a tréningeink során, hogy nem csak a fizikai dolgainkat kell megvédeni, hanem a saját vitalitásunkat, egészségünket is. A egészséges életmóddal kapcsolatban mondjuk, hogy nézhet ki? Mi az, ami mondjuk védelmet adhatná? Mondjuk a pénzügyekben, ugye akár egy biztosítás, az mondjuk egy közismert pénzpiaci termék, ami megóvhatja az értékeinket, vagy éppen csökkenti a negatív kockázatnak a körülményeit, vagy a konzekvenciáit. Az egészséges életmódban még mi lehet olyan, mint mondjuk egy biztosítás? Mondjuk létezhet ilyen, amire így gondol az ember? Az egészségtudatos táplálkozás az egy életbiztosítás, így is mondhatjuk, és egy hosszú távú megtakarítás, mert ugye ezt nehéz, ugye a pénzügyeknél is nehéz azt az időfaktort hozzá képzelni, hogy most elkezdek félrerakni, és mi lesz majd 10, meg 20, meg 30 év múlva.
ez itt azt gondolom ugyanilyen élesen jelen van, ez a jelenség, hogy amit ma teszek 30-40 évesen, az fogja meghatározni, hogy mi lesz velem 60-70 évesen. Úgyhogy más párhuzamot nem biztos, hogy vonnék, de hogy talán ez a legnagyobb üzenet ennek, vagy a legnagyobb párhuzam, ami a kettő között felelhető, hogy és ez a legnehezebb talán az én munkámban is, lehet, hogy a tiédben is, hogy átadni azt egy asztalnál ülve, hogy igenis kell ezzel foglalkozni, időben kell elkezdeni, mert amikor már ott van egy betegség, akkor nem biztos, hogy késő, de sok esetben az. Ugye alapvetően hogy még egy gondolat eszembe jut, hogy a nem döntés is döntés, hogyha az ember nem dönt, hogy valamit változtatni akar az életébe, az is egyfajta döntés, kvázi lehet egy nem törödömség, egy nem odafigyelés, és talán ehhez kellenek talán azok a tesztek, azok a vizsgálatok, azok a szűrővizsgálatok, amiket mondjuk ti csináltok, hogy egyáltalán tetten érni, hogy abban az adott szituációban mi a következő döntés, ami megvédheti hosszú távon ezt az egészséget. Igen, a mérések én is azt gondolom, hogy mindig nagyon fontosak, és tehát az igazi szemfelnyitó helyzet, amikor ezeket megcsináljuk, vagy akár nagyon sokszor tapasztalom, kérdezem a hozzám fordulóktól, hogy van-e vérkép. Ugye vérképet is meg szoktam nézni, és a legtöbb esetben évekkel ezelőtti vérképeik vannak, és hogy pedig ez is egy olyan dolog, ami azt gondolom, hogy minden évben egyszer legalább érdemes lenne egy kontrollra elmenni. Úgyhogy nem csak a nálunk előforduló mérések, de a szűrővizsgálatok fontossága is azért itt van, hogy kellene ezekkel is többet foglalkozni, hiszen ez is jelzi időben, hogyha valami rossz útra ment, hogyha az ember nem is érzi magán, mert esetleg nem tartott tudatosságban. Elhangzott ugye a beszélgetésben nagyon sok dolog, hogy mennyi adat van, mennyi információ van. Ugye a mai világban már ugye ezeknek az adatoknak, információknak nagy része elérhető az interneten. Az AI korát éljük. Mi az, amit mondjuk akár te, vagy akár egy olyan mentor tud adni ebbe a kapcsolatba, amit mondjuk én nem tudok elérni mondjuk az interneten? Mi az, amivel többet tud adni ahhoz képest egy táplálkozási tanácsadó, mint ha én mondjuk a ChatGPT-be elkezdem a vérképemet beütni, vagy éppen beszkennelni, és az alapján kapok egy választ, és az alapján indulok az úton. Hát azért az én tapasztalatom a ChatGPT-vel, meg az AI-jal az, hogy sokszor nagyon szakmaiatlan az a válasz, amit ad, és nagyon vigyázni kell erre, innen is felhívom mindenkinek a figyelmét az egészségügyi céloknál is, meg az egészségtudatos életmóddal kapcsolatban is, mert nagyon hiányosak és nem pontosak az információk, amiket ad. Mondok egy példát, természetesen én is használom a munkám során, de mondjuk amikor kértem, hogy adjon recepteket, akkor mosolyogtam magamban, mert a recept, amit összeállított, azon egyértelműen láttam, hogy én ezt így fogom megcsinálni, nem el fog folyni mondjuk az a torta, vagy nem fog összeállni az az étel úgy, és akkor visszaírtam neki, hogy hát te, ebben nem kellene még ez és ez, mert szerintem kell. Ja, igazad van, nagyon jó meglátás. Szóval azért a ChatGPT-vel óvatosan kell, és hát nyilván ezek a tapasztalatok alapján mondom, hogy én nem bíznám az életemet azért egy ilyen mesterséges intelligenciára, és nincs ott az a személyes jelenlét, amivel azt gondolom sokkal többet tudunk segíteni, mint hogy most egy géppel beszélget valaki. Miért nehéz egyedül életmódot váltani? Mert én azt tapasztalom, amikor nincs valakinek ott a kontroll, nincsen egy olyan személy, aki úgymond elszámoltat közben, a körmömre néz, akkor hajlamosabbak vagyunk több elhajlásra. Ma voltam például egy nyugdíjas házaspárnál, ők is a vendégeim, és ők is mondták, hogy milyen jó, hogy itt vagyok, mert hogy akkor most izgultak és morzsolták a kezüket, hogy jaj, most mi lesz, nézem az étkezési naplót, és hogy majd mit fogok mondani, és mondták, hogy ez nagyon jó, hogy jövök, és jöjjek is minden hónapban, mert hogy nekik kell lesz, hogy valaki, nem megfélemlítésről van szó, hanem inkább egy plusz motivációról, vagy valaki, aki fogja a kezüket és támogatja őket ezen az úton. Szerintem ez elengedhetetlen, és főleg az idősebb korosztálynak meg a személyes jelenlét, az, hogy a szemembe tud nézni, az, hogy tudja, hogy
ha bármi problémája van, akkor számíthat rám, elér, és ez az, amit a ChatGPT meg egy AI nem tud pótolni. Igen, én is Azt a azt fajta gondolom. törődést és azt az érzelmi támogatást is, mert ugye, hogy ebben a folyamatban nem étrendeket írunk, hanem együtt működünk, együtt gondolkodunk, együtt vagyunk jelen a folyamatban. És főleg pont az AI előretörésével jelenik meg talán az igény az emberekben egyre többször, hogy valamilyen élő személlyel tudjanak beszélgetni a saját céljaikról, problémáikról. Egy provokatív kérdést engedj meg nekem, hogy mi kerül hosszú távon többe, a mentori segítség, táplálkozó tanácsadónak a bére, vagy mondjuk az elkövetett hibák, vagy hiányosságok, amiket így a hosszú távon az ember felhalmoz. Hát erre te is tudod választ. Kár volt megkérdezni. Nyilván ez akkor értékelődik föl, mint egy életbiztosításnál is, ugye, hogy amikor van valami probléma, akkor jövünk rá, hogy kár, hogy nem volt. És lehet, hogy az ember közben sajnálja kiadni azt a havi 5-10-20, nem tudom, a biztosításokban is nyilván sok a lehetőség. Tehát, hogy lehet, hogy sajnálja kiadni havonta, de ha egyszer van baj, akkor... Szóval, hogy én azt gondolom, hogy és talán itt még kézzelfoghatóbb az a befektetés, mert itt hónapról hónapra, vagy hétről hétre érzi magán az ember, hogy az, amit anyagilag befektetett akár nálam, mert fizetett a tanácsadásért, az sokkal hamarabb meg tud térülni, és sokkal kézzelfoghatóbb és érezhetőbb, mint például egy biztosításnál. Úgyhogy azt gondolom, ez... És azt gondolom, ez egy elég bizalmi pozíció szintén, Igen. hasonlóképpen még egy pénzügyi tanácsadó, mert ugye az ember a céljairól, egészségügyi állapotáról valakinek beszél, és nyilván ezt a bizalmat megtartani, fenntartani szükséges, és hát nyilván akkor egy jó kapcsolat tud kialakulni. Ugye az utolsó alapelvünk, az a 7. alapelv az az, hogy oszd meg másokkal, ami van. Itt az adomány fontossága persze fontos, de hogy valójában itt mindenkinek a környezetében, itt kinézünk Szombathelyen, a környezetében van mindenki szomszédokkal veszi körbe magát, vállalkozások vannak körülöttünk, gyermekeink vannak, szüleink vannak, tehát kapcsolódunk millió ponton tulajdonképpen egymáshoz, de hát nyilván a szűkebb körünkben itt a környezetünkben lévő emberekkel. Az egészséges életmód talán főleg az a terület, és nem tudom, és tudom, hogy az étteremben vagyunk, és sok olyan természetes alapanyagot használtok föl, ami mondjuk háztájból jön, akár ti csináljátok, de egyébként a döntéseinkkel is tulajdonképpen befolyásoljuk azokat a láncokat, amit életben tartunk, hogyha egészséges életmódról van szó, hiszen hogyha megveszem a nem tudom milyen Kínából származó alapanyagú valami terméket, egész más láncolat, mint hogyha mondjuk biogazdálkodás, egyéb egészséges életmódot szeretnék folytatni. Igen. Most itt nálunk az alapanyagbeszerzés például az étteremben egy alapelv nálunk, hogy csak magyar termék, amiben lehet. Nyilván nem lehet mindenben, mert most egy datóját nem tudunk beszerezni. Még bár... Ahogy az időjárás változás megy. Maradnak, igen, akkor lehet, hogy itthon is. De ugye egyelőre iráni napon szállított datóját használunk. De egyébként a zöldséggyümölcs és ez a primőr áru, ez igyekszünk, tehát a férjem, aki az árubeszerző, általában mindig nézi, hogy amikor lehetőség van, mindig magyar legyen, vagy akár kistermelőtől legyen. Vannak együttműködéseink a városban, több kisvállalkozóval, vannak a polcon helyi termékek is, és ez a támogatás ez jelen van nem csak az élelmiszerben, hanem az egész helyet tekintve, a képek a falon, és egy együttműködésnek köszönhetően vannak itt. És én azt gondolom, hogy az egész létünk az étteremmel is, meg a tanácsadói munkámmal az pont erről szól, hogy oszd meg másokkal, hiszen az, amin én magam is átmentem, és amit mi alapelvként egészségesnek gondolunk, hogy tényleg hogyan lenne érdemes élni, azt igyekszünk tényleg segíteni, átadni másoknak is. Nekem erről az is eszembe jut egyébként, hogy amikor oszd meg másokra, ami van, az legtöbbször mondjuk gondolnak az emberek a pénzre, hogyha van pénzem, 1 millió forintom, akkor abból 10 000 forintot valakinek átadok. Vagy 1 milliárd forintból, akkor átadok 1 millió forintot. De én azt gondolom, hogy amit mindenki megtehet a mindennapokban, az az időnek a átengedése, átadása, vagy megosztása tulajdonképpen is. Ahogy mi mondjuk a tréningeket tartjuk mondjuk
mondjuk az egyetemen, iskolákban. Tudom, hogy ti is jártok. Igen. És ugye ezzel már a jövő generációját, ahogy mi készítjük elő a pénzügyi tudatosságot is, az egészséges életmóddal kapcsolatban ezt tudom, hogy csináljátok. Igen, hál' Isten, egyre több megkeresésünk van iskolákból, óvodákból, és szoktunk menni előadást tartani, kóstolót vinni a gyerekeknek, de nem csak az iskolákban, óvodákban, hanem céges rendezvényeken, vagy szociális szférában is sok helyen megfordultunk már, és igen, ezt szeretjük csinálni, mert hogy azt gondolom én is, hogy ennélkül nem tudnánk azok lenni, amik vagyunk, tehát nekünk ez is egy alapelvünk volt, amikor indultunk, hogy valami olyat hozzunk létre, amivel másoknak is tudunk lehetőséget teremteni, vagy utat mutatni. Hogyha egyetlen egészséggel kapcsolatos üzenetet küldenél mondjuk a jövő generációjának, akkor mi lenne az? Azt, hogy az egészség menő, mert sokszor azt látom, hogy menő a McDonald'sba járni, ugye, meg menő az ilyen chips, meg az édesség, nem, tehát hogy ezeket szeretik a gyerekek, de én azt látom a saját gyerekeimen keresztül is, hogy amikor eljutok, akár voltam a saját fiam osztályában is, hogy ezt azért fel lehet építeni szépen, hogy tényleg mennyire menő egészségesen táplálkozni, és hogy mennyire menő, amikor valaki jól néz ki, és sportol, és van rajta izom, és jókat eszik. Úgyhogy ez az üzenetem, hogy az egészség sokkal menőbb, mint nem annak lenni. Aha. Ez tetszik. Ez tetszik, hogy az egészség az menő dolog tud lenni. Igen. Nem vagyok rá büszke, de ha visszagondolok arra, hogy mondjuk a középiskolában mondjuk a dohányzás az menő volt, és az alkoholfogyasztást sem vetette meg az ember, most már talán lehet, hogy ez kevésbé menő, és az egészség lesz inkább menőbb. Ugye alapvetően a végéhez érve mondjuk a 7 alapelvnél, én azt gondolom, hogy én megerősítést kaptam abba, hogy mondjuk a mi általunk kigondolt 7 alapelv, mi szerint, hogy legyenek céljaid, nézd meg, hogy honnan indulsz el, és merre, az, hogy takaríts meg, fektess be a egészségedbe, a pénzedből, az önfejlesztés fontossága, aztán az, hogy védd meg, ami van, keresd mentort, és oszd meg másokkal, amit van, az megfeleltethető az egészséges életmódban is, ugyanúgy, mint a pénzügyekben is, mert a tudatosság összeköti a kettőt. Igen. És ami szerintem nekem visszaigazolás, hogy az egészségbe való befektetés, az tulajdonképpen nem egyenlő a kiadás. Persze ki kell adni a pénzt arra, hogy mondjuk megvegyem az egészséges életmódhoz szükséges dolgokat, de az abszolút a jövőbe való befektetés. Igen, ebben egyetértünk abszolút. Hát akkor legyen ez a végszó, hogy akkor ebben egyetértünk, ebben is egyetértünk. Igen. Ebben is egyetértünk. Köszönöm akkor az idődet, köszönöm a lehetőséget, hogy itt a szép étteremben tudtunk beszélgetni, és hogyha van kedved, akkor folytassuk majd ezt a beszélgetést még. Van. Folytassuk.